Sziasztok! Köszöntelek titeket a Csigalakban. A mai videóban néhány olyan trükköt, tippet, praktikát hoztam nektek, amik nekem beváltak 5 gyerekes anyaként, így, hogy nem élünk közel a családhoz, rákényszerültünk arra, hogy néhány dolgot bevezessünk, vagy kiiktassunk, vagy kitaláljuk azt, hogy a mi családunknak hogyan lehetne egyszerűbben eljutni bizonyos helyekre, hogy ne késsünk, mert ha valami irritál, akkor az a késés. Nem állítom, hogy tökéletesek lennénk. Ha nézitek a videóimat, akkor tudjátok, hogy múlt héten például az első nap mi is elkéstünk az óvisnak a kapuzárását, lekéstük. Persze nem csinálnak nagy ügyet belőle az oviban, de azért mégse szeretem, hogy egy dadós kisétáljon a recepción keresztül és bevigye. Van néhány olyan dolog, ami segít abban, hogy ezeket az ilyen kaotikus reggeleket kiküszöböljük, és háztartási praktikák is lesznek is, vagy olyan dolgok, amik nekem beváltak, úgyhogy tartsatok velem. A gyerekek számát illetően nekem a legnehezebb váltás az 1-ről a 2-re volt, egy gyerekről másodikra lépni. Tudom, hogy ez nagyon sok mindentől függ, nincs 2 anya ugyanazzal a tapasztalattal. Én akkor éreztem először azt, hogy nincs elég kezem, akkor éreztem először azt, hogy jobban meg kell szerveznem az életünket, hogy egy kicsit jobban oda kell figyelnem arra, hogy használom ki az időmet, míg egy gyerek mellett még fizikálisan mindig oda tudtam menni, vagy hajolni, segíteni neki, felöltöztetni, bármiben segíteni. Addig a második gyereknél már éreztem, hogy sokkal jobban megoszlik a figyelmem, hogy itt van a kisbabám, az újszülött, és közben a totyogó sír, és a harmadik helyen meg a tűzhelyen pedig oda sül az ebéd. Emlékszem erre a tehetetlen állapotra, amit éreztem, hogy ez így nem jó, ezt nekem valahogy ki kell küszöbölni, amennyire csak lehet. És úgy gondolom, hogy mire már a harmadik gyerekünk született, tudom, itt nagyon nagy szerepet játszik a korkülönbség, és minden gyerek más, gyerekek temperamentuma is. Nem szeretném azt mondani, hogy ez mindenkinél így kell legyen, de nálunk a harmadik gyerekre váltásnál már volt egy kis tapasztalatom abban, hogy milyen, amikor nincs elég kezem, amikor nem tudok fizikálisan oda menni mindegyik gyerekre, úgyhogy én ezt a váltást nem találtam éppen annyira vészesnek, mint az 1-ről a 2-re váltást. És persze, amikor a 4. és az 5. gyerek született, egyre csak éreztük a szükségét annak, hogy gördülékenyebben tudjuk megoldani a dolgainkat. A legelső, amit megfigyeltem magamon, az, hogy állandóan kiesett a telefon és a kulcs a kezemből. A harmadik gyerekünk születésekor költöztünk is, és a nagyobbik gyerekünk, aki akkor 5 éves volt, elkezdett iskolába járni egy új helyre, és annyi mindent meg kellett szokni, és emlékszem arra az időszakra, hogy állandóan kiesett a telefon a kezemből, eltörtem sorra a képernyőket, nem tudtam, hol a kulcsom, és nagyon sok időt vesztegettünk, az indulás nagyon stresszes volt. Minden reggel kellett babakocsit tenni az autóból, úgyhogy gondolkoztam azon, hogy és mint lehetne az, hogy ne örüljünk meg. A legeslegelső, ami változtatnom kellett az, hogy hova teszem a kulcsomat. A kulcsainknak megvan a helye az ajtó mellett, ahogy ide költöztünk, kerestünk nekik helyet, de ez nem volt elég ahhoz, hogy én ne veszítsem el a kulcsomat, állandóan az autókulcsot, a házkulcsot, úgyhogy ami nekem bevált az, hogy egy helyre teszem a 2-t, és kerestem egy ilyen kis zipzáros kis táskát, amiben bele tudom tenni mind a 2-t, mert nem akartam, hogy csak így lazán a kulcsot bedobjam a táskámba, néha a babakocsi aljába került, vagy néha a zsebembe. Szerettem volna, hogyha ez egy helyen van, másrészt színes, és könnyen meglátom, hogy hol van. A harmadik pedig az, hogy nem tudok kimenni a házból, nem tudom bezárni, anélkül, hogy az autókulcs ne lenne nálam. A mi autónk ilyen keyless, kulcsmentes indítással gyúl, ezért nagyon könnyű elhagyni, és vissza kellett szaladni a házba, hogy nincs itt az autókulcs, vagy az autóban felejteni.
Nekem ez a kicsi táska sokat segített abban, hogy mindig nálam legyen, ne legyen túl nagy, ne legyen túl kicsi, színes legyen és szembetűnő, és azért ne csörömpöljön mindig a táskámba, úgyhogy a kettő együtt jár. Ha bezárom az ajtót, akkor tudom, hogy az autókulcs is nálam van. A második dolog a telefon, mivel állandóan siettünk, állandóan lejtettem, állandóan eltörtem. Úgyhogy igyekeztem egy olyan húzatot keresni a telefonomnak, egy olyan védőt, ami kívül is, belül is védi, és nagy eséllyel, ha le is ejtem, nem nyílik ki képernyőre lefele. És egy fogantyút is ragasztottam rá, amiben csak be tudom dugni az ujjamat, ezért, hogyha kellett éppen telefonálnom, vagy kellett venni a gyerekkocsit, akkor nagyobb eséllyel maradt a kezemben ezzel a karikával, ezzel a gyűrűvel, mint hogyha csak simán fognám a telefont a kezemben. A következő dolog, ami nagyon sokat segített abban, hogy sokkal könnyebben induljunk el, az, hogy leegyszerűsítettem a cipőkészletemet, leegyszerűsítettem a ruhatáramat. Nekem az egy szabadsága nagyon sokat adott. Van egy esőkabátom, amit a tavaszi-őszi szezonban hordok, és nincsen 5 másik színben, vagy 5 másik fazonban. Nekem egyszerű volt tudni azt, hogy itt van ez az egy kabát, ezt veszem fel, ha esik, ha fúj, nem kell keresgélnem, hogy most épp az öltözetemmel vajon melyik talál. Ugyanígy a cipőkkel is egy cipőt tartok meg, amit rendszeresen hordok napi szinten, ami megy mindennel, amin nem kell gondolkoznom, egyel kevesebb dolog, ami hátrál bennünket az elindulásban, és ami a cipőt illeti, mindig igyekeztem a leggyorsabban felhúzható cipőt keresni, ne legyen rajta fűző, fűzőmentes legyen, csak éppen bedugni a lábat a cipőbe, legalább anyát ne kelljen várni, és így több időm jut odafigyelni a gyerekekre. Ha valakinél kell éppen segíteni valamiben, akkor én legalább meg vagyok nagyon gyorsan. A következő dolog, ami nekem segít abban, hogy jól működő ember legyek, jól működő édesanyja, az, hogy egyek. Nem voltam soha az a típus, aki át tudja ugrani az étkezéseket. Ha felébredtem, nekem reggelizni kell, nem tudom előbb elvinni őket. Próbáltam az időszakos böjtöt, nekem nem megy az, hogy azután egyek, miután hazajöttünk a suliból, nem. Együtt teszünk a gyerekekkel reggel 7:30-kor legkésőbb iskolaidőben, és ugyanígy gyerekek korábban ebédelnek 12-12:30 körül, úgyhogy beálltunk ebbe a rendszeres evésbe még jobban a gyerekek óta, hogy korán vacsorázunk 5:36 körül legkésőbb, de inkább 5:30 körül. Nekem az évek során ez vált be, a rendszeres evés. Nem egyszer hallottam barátnőimtől, ha összeültünk 11-kor, hogy hú, még nem ettem ma semmit, hol van egy kis csoki, gyorsan kapjak be valamit. Nálam ez abszolút nem működött. Ha felébredtünk a gyerekekkel, rendes reggelit kellett enni. Nekem ez a jó. Az én szervezetem ezt hálálja meg. Akkor vagyok energetikus, hogyha folyadékot ittam, nálam fekete teja, nagy bögrével, néha 1,5-2 bögrével is, pirítóst ettem, valami főt, meleg zakását, tejbegrizet, műzlit, valamit ettünk még, és a lényeg azon van, hogy eszünk, nem ugrok át egy étkezést sem. Következő dolog, ami segített, az az, hogy megtervezem a heti menüt. Ha itt vagytok egy ideje a csatornámon, akkor tudjátok, hogy távolabb élünk a várostól, és nincs, nem mondom, hogy lehetőségem, mert mondjuk 10 perc bemenni a városba, de nincs időm, és nem is akarok erre energiát fordítani, hogy minden második, harmadik nap beugrom a boltba. Sokkal többet költ az ember. Szerintem én legalábbis még meglátok valamit, azt is meg kell venni, az is, a harmadik dolog is jól jönne, úgyhogy többet költök is. Nekem az működik, hogy megtervezem a heti menüt, és online rendelem meg a bevásárlást, a heti bevásárlást, időt, energiát, pénzt spórolok vele, mert látom, hogy mit tettem a kosárba, látom, hogy mi mennyi volt, át tudom gondolni a végén, hogy biztosan kell ez a dolog, és úgy érzem, hogy ezzel spórolunk is, meg bérletünk van a heti bevásárlás házhoz szállítására. Főleg így, hogy távolabb vagyunk családtól is,
üzlettől is egy hatalmas nagy segítség az, hogyha a heti bevásárlás házhoz jön. Mi tartunk a hűtőnkön egy ilyen mágneses táblát, amire felírjuk, ha valami kifogyott. Ha valami épp valamelyik gyereknél fogyott ki, akkor megkérem, hogy vegye a tollat és írja fel az adott dolgot. A következő terület, ahol próbáltunk egyszerűsíteni, és próbáltuk a maximumot kihozni a helyünkből, ahol élünk, 100 négyzetméteren heten, az az, hogy azokat a játékokat hoztuk be a házunkba, amik nem adnak ki semmi zajt, amik nyitott végű játékok, és nem túlzásba vinni a játékokat, mert hogyha hagynánk, akkor ellepnének bennünket a játékok, őszintén. Így is szerintem sokkal több van, mint amennyit mondjuk nekem volt gyerekként. És szerintem ez a kreativitásuk rovására is tud menni. Nálunk van egy szekrénysor a nappaliban az ajtó mögött, egy ilyen IKEA Billy bookcase, és ebbe tettünk ilyen kallaxos szekrénybe való kosarakat, és ezekbe tartom kategorizálva a játékokat. Mivel vannak lányaink és fiaink is, mi az olyan játékokat szerettük leginkább, amelyek mindkét nemnek vonzó, a lányoknak és fiainknak is, de vannak ilyen játékjaink, mint a Barbie-k, és néha a 7 éves, 6 éves fiú is kezébe vette, épp fürdőben játszottak vele, és ő is játszott vele, és ugyanígy a lányok is a vonatsinnel, mert az egyik kedvencünk, amit megtartottam az első gyerekünktől kezdve, az a vonatsinek és a dupló. Ezeket az asztal alatt tárolom, azokat a játékokat, amikkel leggyakrabban játszanak. A kávézó asztalunk alatt van egy kis hely, jobban mondva a hely 2 doboznak, és az egyik dobozban egyféle játékot, a másikban valami másfélét, és ezt pár hónaponként, fél évenként cserélem, és hadd említsem meg nektek a Toy 2-t, amivel lehet, egyesek már találkoztak, de nekem például új volt, az idén találkoztam vele, a Toy 2 ezt a 2 játékot közti össze, a Lego duplót és a fa vonatsineket. Az érdekes benne az, hogy ilyen csavaros, nagy, magasított vonatpályákat lehet építeni, a duplókat toronymagasságba rakni egymásra, és ez a Toy 2 összekapcsolja a duplót és a fa vonatsineket. Nálunk nagyon élvezi a kicsitől a nagyig mindegyik. A nagy segít abban, hogy megépítsék a pályát, a kicsi pedig a 3 éves, és a 7 éves, és az 5 éves is mindegyik élvezi legórítani a vonatsineket ezeken a pályákon. Én pedig nagyon élvezem azt, hogy egy 2 meglévő játékot köt össze ez, és nagyon kevés helyet foglal. Órákig el tudnak lenni a vonatsinnel. Egy jó képernyőmentes alternatíva tud lenni, fejleszti a finom motorikát, segíti a térlátást, és a logikus gondolkodást, minden, amire majd nekik az iskolában is szükségük van. Aztán nagyon jó móka tud lenni együtt is. A apa nálunk az, aki ebben az építkezésben előjár, és jól megy neki. A gyerekek élvezik ezt vele csinálni, de egyedül és együtt is nagyon szereti. A Toy 2-ről még azt kell tudni, hogy ez egy dán játék, a Legóval azonos anyagokból készül, ezért gyermekek számára teljesen biztonságos. Ezeket a játékokat a játékismese.hu-n tudjátok megvásárolni, és voltak olyan kedvesek, hogy egy nyereményjátékot ajánlottak a nézőim felé. A játékhoz való feltételek a leírásban lesznek, május 9-ig lehet jelentkezni, és most a magyarországi nézőim lesznek előnyben, mert csak belföldre tudnak szállítani. Innen is köszönöm nekik, hogy támogatták ezt a videót. Egy következő dolog, ami sokat segített abban, hogy bármit is tudjak csinálni 5 gyerekes anyaként, az az, hogy napokhoz kötöm a feladataimat. Ha itt vagytok egy ideje, akkor tudjátok, hogy én ugyanazon a napon szeretek ételt vásárolni, például egy hét alatt kifogyik az élelmiszerünk, a nagyja, és egy hét múlva rákényszerülök arra, hogy bevásároljak, de én így vagyok a takarítással is, azt is szeretem napokhoz kötni. A videózást most mióta videózok, vagy például a mosást a hét elején, konyharuhákra, ágynemükre koncentrálok, és a hétvégén mosom ki a nagy részét a ruháinknak, amikor is szombatra szeretném, hogy mindenkinek a kezébe kerüljön a tiszta ruha, és majd eltegyék saját maguk. A másik dolog, ami segít nekem viszonylag tisztán tartani a házat, és itt kiemelném azt, hogy viszonylag, mert hogyha itt lennétek jelenleg a házamban, és
körülnéznétek, látnátok, hogy nálunk is vannak firkák a falon, por a szekrényen, és kosz a földön, de azért igyekszünk egy alapvető tisztaságot fenntartani. Többen is megjegyeztétek, hogy nálam minden csillog-villog. Hát nem, a kamerán keresztül lehet nem jön vissza az, hogy nálunk is pacásak, maszatosak a falak, és stb. De szeretünk egy ilyen alaprendet tartani, és nálam ami segít az az, hogy mindegyik fürdőszobában tartok egy sprézőt, amivel gyorsan le tudom fújni a kagylót, a fürdőt, tartok a mikroszálas rongyokat, hogyha éppen alkat 5 percem, akkor le tudjam törölni a kagylót, a WC-ket, vagy ha nagyobb, alaposabb takarítást szeretnék, akkor se kelljen földszintről az emeletre vinni a takarítószereket, mert azt tudom, hogy hátrálna, vagy lelassítana, vagy el is maradna a takarítás. És ha a takarításról van szó, akkor muszáj megemlítsem a multitaskingot, akármennyire is próbálunk lelassulni, és a slow livinget előtérbe helyezni, ezt a csendes életet. Néha több gyerekes anyaként elkerülhetetlen az szerintem, hogy multitaskingoljunk, hogy több dolgot is csináljunk egyszerre, és én nem vagyok ebben túl jó, őszintén, az agyam inkább egy dologra tud jól koncentrálni, mint többre. Például nálunk a férjem ebben sokkal jobb, hogy 3-4 dologra is tud egyszerre fókuszálni, tud könnyen váltani, én nem az a típus vagyok, de vannak bizonyos dolgok, amiben én is tudok több mindent csinálni egyszerre, mint például, ha a gyerekeket fürdetem, akkor ki tudom takarítani a kagylót, vagy le tudom törölni a WC-t, vagy amíg várok arra, hogy valami megmelegedjen a mikróban, addig el tudom pakolni a tiszta edényeket a mosogatóból a szekrénybe, vagy hasonlók, úgyhogy a multitasking szerintem és az édesanyák valamennyire össze vannak kötve. A következő dolog, ami nagyon sokat segít abban, hogy bármit is tudjak csinálni, például videózni, az az, hogy kiblokkoljam az időmet. Most mindenki iskolában, oviban van, apropó nem sokára megyek a 3 évesért, de volt ez a csendes 3 órám, amikor fel kellett vennem ezt a videót, mert nagyon nehéz ilyesmit felvenni, amikor itthon vannak. Ez azt jelenti, hogy nem árulok el hadititkot, de lehet, hogy találtok 1-2 maradék tányért az asztalunkon, főzapkását, mogyoróvajat, de tudom, hogy ha majd hazajöttünk, akkor ezeket el tudom pakolni, ki tudom őríteni a mosogatógépet, minden mást meg tudok mellette csinálni, ami elmarad, de ezt nem tudtam volna másképp megoldani. Úgyhogy az időkiblokkolás nekem nagyon sokat segít. A következő dolog, ami nálam nagy időleszívás és időrabló, az a szociális média, ezért vannak időszakok, amikor teljesen kitörlöm ezeket az applikációkat a telefonomról, mert nagyon nehéz kinyitni úgy a telefonomat, hogy ezeket az appokat ne nyissam meg. És hogyha megnyitom is, és megígérem magamnak, hogy csak egy valamit meg kell néznem rajta, biztosan elkalandozok. Ezek az appok úgy vannak megtervezve, hogy minél több időt tölts rajtuk, úgyhogy vannak időszakok, amikor messze teszem magamtól a telefon, de vannak olyan időszakok, amikor ez nem elég, és van egy hétvége, vagy 2-3 nap, amikor a Facebook lejön a telefonomról, amikor az Instagramot letörlöm, amikor a YouTube stúdiót, YouTube-ot, mert ha ott vannak, akkor biztosan bekebeleznek. Egy másik dolog, ami sokat segít abban, hogy el tudjam végezni a dolgomat, az az, hogy nem akarom minden alkalommal feltalálni a spanyol viaszt. Van 1-2 recept a repertoárunkban, amit nagyon szeretünk, na jó, nem 1-2, van 10-15-20 talán, és ezeket ismételjük, és nem kalandozok el túl merészen egy másféle ételnek a kipróbálására, mert tudom, hogy ezt a gyerekek szeretik, megeszik, és ugyanígy vagyok a süteményekkel is. Van egy jó néhány sütemény, ami bevált, és most az életemnek ebben a szakaszában nem akarok túl sok energiát, időt befektetni abba, hogy valami mást készítsünk el, és szerintem semmi baj nincs.
ezzel az egyszerűséggel is, sőt, mentális energiát, időt spórol meg nekünk. Ha valamit rendszeresen csinálunk, mint például a kovászos kenyér, annál sokat segít az, hogyha memorizáltam a receptet, az ember egy idő után amúgy is megjegyzi, amit sokat csinál, és nem kell minden egyes alkalommal felütni a receptes könyvet, ugye, hogy akkor mennyi és hogy is kell. Egy másik dolog, ami nagyon nagy segítség volt nekem a pörgős napokon, a zsúfoltabb időszakokban az, hogyha volt mihez nyúlni a fagyasztóban, ahogy a gyerekeink születtek, mindig kihasználtuk a nagy fagyasztóládánkat, és igyekeztem előre főzni. A 4., 5. gyerekünk után nem ilyen nagy főzőnapokat tartottam, hanem ha egy héten ettünk valamilyen fagyasztható dolgot, mint például bolonyai törpasszúj vagy chili con carne, akkor megdupláztam a mennyiségeket, és mondjuk egy héten egy ételből valami bekerült, még egy akkora mennyiség a fagyasztóba is, és a gyerekágyas időszakban ezeket elővettük. Nagyon-nagyon nagy segítség volt nekünk, és mindenkinek ajánlom, akkor is, hogyha mondjuk család mellett éltek, és tudnak segíteni az első néhány hétben, amikor a férjem visszament munkába, és egyedül voltam a gyerekekkel, a 3., 4., 5. hét után is még mindig szedegettük elő a fagyasztóból az ilyen szószokat, húsokat, és nagyon-nagyon nagy segítség volt, ezt mindenkinek szívvel tudom ajánlani. A következő dolog, ami nagyon sokat segít abban, hogy ne őrüljünk meg, hogy tudjunk valamit is itthon mozdítani a házunkban, hogy csak normális életet éljünk, az, hogy lecsökkentjük a gyerekeknek a klubjaikat, a különféle programjaikat, a szülinapi meghívókra nem mondunk mindre igent, mert tényleg meg is őrülnénk. Annyi szülinapi meghívó bejön néha a gyerekeknek, és meg kellett tanulnom ezeket elengedni, és nem rosszul érezni magam amiatt, hogy ez a gyerekem nem jut el minden kis szülinapra, és nagy szabadságot tudott nekünk az adni, hogy nagyon megválogatjuk az aktivitásainkat, és hogyha néha mégis túlvállalnánk magunkat, akkor próbáljuk újraértékelni a helyzetet, és egy kicsit alább venni a ritmusból, és lelassulni, mert a kisgyereknek sem tesz jót az állandó sietés és a stressz, és nekünk felnőtteknek sem. Túl vagyunk egy óvismeneten és egy ebéden is. A következő dolog, ami nagyon-nagyon hasznos számomra, az az emlékeztető írása, az emlékeztető applikáció a telefonomon, vagy a csengőóra beállítása. Hajlamos vagyok elfelejteni sok mindent. Én mostanában a tészták főzésénél is emlékeztetőt kapcsolok magamnak. Van egy ilyen konyhai emlékeztetőm is, de ha nem, akkor a telefonomon, például a lányomnak, a nagyobbik lányomnak rendszeresen elfelejtjük a fuvoláját kedden reggelente. Úgyhogy ehhez írok magamnak ismétlődő emlékeztetőt, mert néha nem jár telefon a kezemben egész reggel, úgyhogy amikor már visszajöttem az oviból, veszem észre, hogy a telefon próbált engem emlékeztetni. Néha egy gyerek veszi észre, hogy van egy emlékeztető a telefonomban. Emlékeztetőt kéne írjak, hogy megnézem az emlékeztetőt. Nem éppen, nem mindig, de azért nagyon jól fog ez az applikáció, az emlékeztető applikáció, vagy a kovászos kenyér ilyen még nagyon sokszor megesett velem, hogy az utolsó kelesztés, vagy a formázás utáni kelesztéskor elfelejtkeztem róla, vagy a pulton felejtettem, és oda kifutott, vagy a sütőmben felejtettem, és ott meg végleg kifutott. Ha meleg helyre akarom tenni például a kovászos kenyeret, és betettem a sütőmbe, akkor biztosan elfelejtkeztem róla. Úgyhogy nálam, ha kenyeret sütök, szólok a férjemnek, beírom az emlékeztetőbe, hogy emlékeztes arra, hogy vagy betegyem a hűtőbe, vagy megsüssem a kenyeret. Ez a 2 opció szokott lenni nekem. A következő dolog, ami nagyon sokat segít abban, hogy haladjak bármire is a házi munkában, a dolgaimban, az, hogy néha
egy rövid időre oda veszem magam mellé a gyereket, még hogyha kényelmetlen is, még hogyha nem is tudok úgy haladni a dolgommal, ahogy mondjuk nélküle tudnék, de az az 5-10 perc kapcsolódás, amíg ő is ott lehet, és kenheti a kennivalót, vagy kavarhatja a kanállal az ételt, vagy segít betenni a mosógépbe a ruhákat, vagy adogatni a csipeszt, amikor kiteregetünk, az az 5-10 perc kapcsolódás elég neki annyira, hogy aztán később útjára menjen, és fél órát tudjon önállóan is játszani. Nekem ez nagyon sokat segít, vagy csak az, hogy ott van mellettem, adok neki valamilyen egyéb elfoglaltságot, mondjuk passzolja a babszemekkel, játszik és töltögeti, csőrölgeti a vizet, és ott van valahol a háttérben, ott mellettem. Szívesebben játszik önállóan egy fél órán keresztül is akár, azért, mert őt is bevontam, kipróbálta, megkóstolta, megunta és továbbált. Úgyhogy ha néha nehéz is, kedves anyukák, érdemes odavenni magunkhoz a kis mókusainkat. És akkor azt hiszem, elmondtam mindent, amit szerettem volna. Ne felejtsétek el a nyereményjátékot, amit a játékésmese.hu biztosít nektek. Ha bármi ötletetek, tippetek van, nagyon szívesen hallgatom, várom, és legközelebb találkozunk. Sziasztok!